Az ország népe a szomszéd ország királyai szemléltebb ajándékokat küldtek. Szépséges király kicsoda. Ezt az ajándékot a Bulbus király küldte. Isten értessék, kedves királyra! Ezt az ajándékot a Vörös király küldte. Boldog születésnapot és hosszúlétet kívánok a Vörös király! Adjátok át! Ezt a Vörös küldi, és én hogy akarnám át. Adjátok át köszönetem, nagyon kedves tőlük! Levegőzzünk egyet, kedves anyám, nem tartasz velünk? Ne haragudj, édesanyám, de ilyen melegben nem szeretnék kocsikázni. Hogyan tudnék rád haragudni, hisz te vagy életem egyetlen öröm. Ez nem érdekes, inkább bejárom a kastélyt. A kicsi katica mit gondolt magába? Lekváros gombócot főzött vacsorára. Gyúrtak kézzel, lábbal, tüzet rakott fával. Mégis a gombócot hívták bajtával. Mi van itt? Itt készül a kisasszonyka vacsorája. Mit főztök? Tevelünk tavany, húsra, tejűt, pecsemét, ternőjét, tortát, szükit, aki a főztüntet megtosztolja, tudom én, a tízújján minden nalja. A én főzök sokat tesznek, pecsenyéből kétszer férnek, kinyalják a tállat is, megköszönik százszor. Én főzöm a halat, fajrat, szarnöfület, varányfakadék, a csomagot, kacsaolcs. Csinálunk nagy disznótort. Reggelire